várunk az oldalhoz. 5 report és 3 chat moderátor posztra. A report posztról csak annyit, hogy az oldalon nagy szerepet fog játszani, de erről részletesebben megbeszélés alapján, akár Skype-on vagy üzenetben. A chat moderátorok pedig azt a célt szolgálják, hogy a chaten moderálják, ugyanis az emberek többsége képtelen a rendes beszélgetéshez, ezért ha a chaten valaki nem tartja be a szabályokat, a chat moderátorok figyelmeztetik, majd eljárást végeznek. Nos, mi is ellátnánk ezeket a posztokat, de kevesen vagyunk, 5-3. Én csak az oldal tulajdonosa vagyok, majdnem 24 órában a Facebook oldalt figyelem és csinálom, persze a YouTube csatornánkat is. Viki a webet szerkeszti, és ebben elősegít neki. Szóval arra kérünk titeket, ha érdekel és kedvet kaptatok hozzá, akkor itt az idő, és jelentkezzetek. Húzzunk össze egy szép oldalt. Köszönöm, hogy végighallgattatok. Sziasztok!